Hogy nézel ki? Ez a... Hely, kicsi csár, ne keckedj. Megkötött! Örülj, hogy bejöttél. Jaj, nem is kell. Akkor már neked nem volt igaz? Örülök, hogy valóban Solti, te meddig fogom még ott keckedni? Én eljöttem, ott begyújtom. Megkötött! Nem, mint szegény Siszú mondta le. Megkötött! Nem, ne kekedj. Nem mondtam végig, hogy ne kekedj, ne kekedj. Belénk keked? Kegyes. Jaca! Megkötött! Ez akar égni a fiú. Állítólag gyufa van nálam. Maga hülye! Még azt is kizárom, hogy begyújtom. Pályikát nem öttem rá, mert az... Jaca, még a hülyét azért kell! Azért nagyon kell. Az biztos. Hülye Annyi vagy. nem ér az egész fiú. Inkább kár is vagy, meg elég. Persze. Én meg itt a hely. Jocsa! Hülye! Igaz hülyét Ez nem már fogod tömje a inni? fejét a hülye, de bír. Hülye, Jocsa! Igaz hülyét nem fogod inni? Lomonoszom. Na várjál, nem bírni kíván. Emília, Te nem hiszel semmit. ezt teve, az ide a tesz ezt. Maradjon meg, Jézus, kis Jézus. Jocsa, azt mondták, hülyékkor nem iszol, hát ez milyen dolog? Jocó! Holnap este jössz takarítani te is. Már benne voltál buliba. Újékkor iszom. Igazad, hogy jössz Már nem takarítani te fogok is. cigizni. Miért? Már mától, mint cigi. Az elég is így cigiztél. Megszűnt, avval megszűnt. De takarítás van, ugye? Jövök. Jó. Még a maradék pályán körítésre fel kell surulni. Nem. Kell takarítani, éjjel Jó eljövök. van. Majd Mondjad mikor, hány? Mondjad mikor, hánykor? estére, estére. Kurva Isten! Hát hogy? Szóval mit akarsz csinálni? Szólj már rá, jó? Kurva, Prostituált. Na látod, hányás bot lépkednek? Kurva! Szétbaszok valami asztalt! Ne basszálltak már! Kenyő! Ne basszak! Genyós hányás! Tárti szájnak hagyjad. Lépkednek hányás, most az Isten Hát te még ilyen vagy, nincs Nem képben. szól az Isten Még faszaság! vagy 10 évet háttér. Szétbaszok valami asztalt, az Isten basznál meg! Az Isten basznál meg! Na látod! Akkor az Isten bassza meg az egész hányást ott! 10 év megvan. A kurva Jézus baszta! 10 év megvan neki, Peti. Részeg tiszta. Mondd már, kurva Jézus megbaszta volna az egész kenyőt. Hát hülye! Ne kárunk. Abba lépkedtem, Bocskos, ne kárunk, hogy ne alázrogok. Cigány, ne kárunk, hogy. Hülye! Ne kárunk, hogy. Te sose káromkodtál! Isten. Te arról vagy híres, te nagy szent vagy! Arról. Nagy szent vagy, nagy Jézusista! Isten hívő vagyok. Bassza meg én. Vagy! Bassza meg Jézus! Csak megdögítod a bocskosámat. Na látod! De nem kell. Nem kell! Miért ne kér? A kurva Jézus miért ne készíteni? Semmi baj, Kiszidja a részeg tiszta. ez a fasza! Én szidom. Te sosem Csak megdöglik. De a bocskosámat. Azért nem kell szidni. Jézus amúgy Isten vagyok. Nem hisz nekem, hogy nincs Jézus. Meghisz nekem. Láttam valamelyik Jézus? Ott áll vele. Hol? Hallod? Ide Jézus felakasztam. Peti, mindjárt jön vissza. Így néz ki Jézus. WC-t. Meg, felakasztom. Színig van hányva a szép. Ki hány? Piszuár. Ki hány a színész? Jézus. Színig, na. Kis Jézus. Ez ki volt? Kis Jézus. Na, így már te voltál, Anita. Jó, az csúnya volt amúgy. Csak még akár. Van egy kivétel. Úgy hívják el, hogy még a... Táli volt!
Ő volt. Száli volt, Jocó! Nekem magyarázat be, én tudom. Nekem amúgy bement az nem jön ki. Sosem. Meg sem nézted. Simán megvan minden. Jó, mondjuk nem mindig, de Olyan gyomorod van, mint a cserpádnak. olyan. Sí! Semmi nem megy ki. Biztos, mint a cserpádnak. Nem létezik. Felszíja az ott marad. Itt, ott. Mész fele? Pali. Vett fel, Laurának vett fel. A honlapon. Zoli! Egy lapon is vett fel. Bizony. Lényege jó van. Dávid, nem emelt egy ilyen nagy táska. Várjál. Hát de nekem szájnapuszik el, Glóri. Jó van. Ne rigát. Nem légy szava. Ákos!